Na, inkább azt mesélem el nektek, hogy a Jukcsa hogy ment félre. Hát, napin állt egy lányzsiket. Egy lány volt a Jukcsa, fenrevaló is, dolgos is. No, de nem honnetti hozzájuk, vagy harmadik házba lakott a Miska. A Miska is szép derék legény volt, de magam is megnéztem. No, de az is, a dolgos is legény volt, meg magas is. Azt mondta, hogy ő csak olyan Jáncs veszen el feleségül, aki nem sokat pusztít a hátul, neki más nem is kell. Ez meg a filébe ment a Jukcsának. Na, gondolta, megállj, Miska, megállj, Miska. Na, szép nyári idő volt, úgy minden hajlamban mentek kifel a mezőre. Hát úgy, mint mondtam, a Miska vagy harmadik házra lakott a Juliskáéktól. Hát ahogy ment hajnalban kifele, hunkatahunk, kaka volt a vállán. Már hajnalban, még alig pitmalott, a Juliska csak kinyitotta az ablakot, aztán kikönyökölt az ablakba, mikor jött arra fele a Miska, így nagyokat szippangatott. Kihajolt aztán, jó nagyokat szippangatott a friss levegőt. Köszön neki a Miska. Jó reggelt, nagyon Isten Juliska. Jó reggelt, nagyon Isten Miska. Na, így volt ez másnap reggel is. Jött arra a Miska, a Juliska megint csak ott szippangatott az ablakba. Harmadik reggel ugyanúgy jön a Miska, megyen kifele patálni. A Juliska megint ott szippangat az ablakba. Jó nagyokat szippantott. Hát a Miska már nem állotta meg szó nélkül. Köszön neki. Jó reggelt, nagyon Isten Juliska. Jó reggelt, nagyon Isten Miska. Hát ne haragudj már, Juliska, hogy én megkérdem te tőled. Jövök itt már minden est reggel lap, hát látom, hogy te meg csak itt könyökölsz az ablakban, mert alig, hogy hát, ha a nap jön felfele, ott igencsak szippantat. Hát mi végre? Ha tudod, Miska, ha én ilyenkor, korán reggel hajnalba, ebben a jó friss levegővel, úgy igazán telszippantom magam, hát úgy tud meg Miska, nekem másnap hajnalig, ilyenkori egy harapás étel nem sok, annyi se kell lenni. Én el vagyok erről a jó friss levegőről. Így megemelt a kalapját a Miska, ilyen jár kell neki. El nem sokat fog pusztítani a hátam. Csinos is, dolgos is, hát ugye nem mert fel a kocsolba, ismerte. No, egy kicsit kecsmerget hozzá, annak mennyi, mondja felünk. Meg is kérte a kezét a vennyasszonyét úr. No, meg is tartották a nagy lakadalmat. No, de a nászékszobát is el tudták, anna zengye módja szerint. No, majd vagy két hétig a Juliska az csak úgy mindig lopiba evett, mikor nem fogta benne a házba, vagy átsúdant az anyjájétnál. No, de szabam ne felejtsen. Minden árat hajnalva, ugyanúgy, mint addig, kinyitotta az ablakot, aztán oda ment, aztán nagyokat szippangatott. Na, majd vagy két hét után, egy reggel, ahol leülnek rüstökölni, kitették a jó nagyban a szalonnát, nagy sirát, kolbát, kenyeret, veres vagy már. Egyszer csak a Juliska is leült az asztalhoz. No, de hajnalba is szippangatott, azt látta a Miska is. Na, ennyi a Juliska. Hát, csak nézi, csak nézi. Hát, egyszer ott a Miska. Nem állotta meg szó nélkül. Azt mondja neki, hallod én, Juliskám, én már csak elnézlek téged. Hát ma hajnalban is szippangattál, most meg leültél ide enni. Hát nem eleget szippangattál? Nem laktál jól? Hát minek teszed a kenyeret meg a szalonnát, még hát már is vágtál hozzá. Minek, Miska? Mert éhes vagyok. Éhes? Hát de mondom, hogy szippangattál. Hát, Miska, éhes vagyok. Mert úgy tud meg, Miska, hogy amióta te vélem hártál, én meg vélet hártam, itt valahol alul egy lyukat ütöttél rajtam. Erről te hiába tippangatok, nem áll meg bennem a levegő, hát már csak muszáj vagy.